Hatalmas frissítéssel gazdagodott a 2004-ben megjelent Star Wars Knights of the Old Republic 2. A Linux, Mac és SteamOS kompatibilitás mellett a játék most már natívan támogatja a szélesvásznú képarányt és akár 5K-s felbontásban is futtatható. Emellett Steam Achievement Workshop és Cloud támogatást is kapott, valamint igény szerint kontrollerrel is játszható. Ha mindez nem volna elég, a workshopból letölthető a Restored Content névre hallgató bővítmény is, ami a játékból eredetileg kivágott tartalmakat állítja vissza. Amíg a Dead Island 2 körüli vihar elcsendesedik, a Deep Silver idén ősszel újra kiadja a 2011-ben megjelent Dead Island felújított definitív változatát, legalábbis az egyik dél-amerikai bolthálózat honlapján feltüntetett adatlap szerint. A kiadó egyelőre semmilyen hivatalos információval nem szolgált, ugyanakkor a kiszivárgott információk alapján PlayStation 4, Xbox One és PC platformokra érkezik a játék méghozzá valamikor novemberben. A Project Cars fejlesztői bejelentették, hogy nem tudják megfelelő minőségben elkészíteni a játék Wii U változatát, ezért leállították annak munkálatait. A hír nem meglepő, hiszen korábban a stúdió vezetője már utalt rá, hogy a Wii U helyett elsősorban a még hivatalosan be sem mutatott NX kód jelű Nintendo konzolra készítenék el a portolást. Mindeközben a többi platformra megérkezett a Project Cars eddigi legnagyobb DLC csomagja egy új pályával és 3 Audi modellel. Ez volt a július 22-i Daily Fix, én Szilvi voltam, kövessétek továbbra is az IGN-t!